Teljesen megújult a csillagház rédén. Tavaly lecserélték az óvoda tető szerkezetét. Ezen kívül felújítják a művelődési házat is. Ezekről és számos más beruházásról beszélgettünk Farkas Lajossal, a település polgármesterével. A tavaly évben erdőtelepítésünknek, ami szintén több éven keresztül áthúzódó történet, az erdőtelepítésünk megtörtént, és bejegyzésre került az 1,7 hektár akácos terület, aminek jó reménységgel ebben az évben már a vadkerítés is el tudjuk szedni, hogy szabadon járható terület lesz majd ettől kezdve. De nem csak erdőt telepítettünk, hanem fát is ültettünk, a település fásítási programban is részt vettünk a tavaly évben is, illetve örömmel tudok beszámolni róla, hogy ebben az évben is sikeresen pályáztunk. Az előző etapban 30 darab magaskőr is ültettünk a vásártéren. Ebben a következő részben, ami 24-es projekt lesz, az őszi telepítésben 30 darab ezüstházs csemetét, sőt nem is annyira csemetét, hanem ezek kifejlett kis fák, amit fogunk ültetni. Rengeteg projekt van, ami áthúzódó, és sok munkát végeztünk el a szolgálati lakásépítésen túl, útfelújítás, útépítésen keresztül, és ami a legfontosabb, én úgy gondolom, hogy mindenkinek a legnagyobb kincse a gyermek, hogy óvodát is építettünk, óvodát is újítottunk fel. Két ütemben készült el, az első beruházás része az egy belügyminisztérium forrásból történt meg, ahol a egészségre ártalmas palafedést lecseréltük, illetve a veszélyes kéményeket lebontottuk, energetikailag korszerűsítettük az épületet, mint ahogyan most a 21. század elején az energiaárak az egekbe szöktek. Nagyon fontos, hogy minden épületünknél első számú szempont, hogy energiahatékonyan tudjuk üzemeltetni az épületeket. Ez az óvoda beruházásnál is így történt. 30 centi hőszigetelő réteget kapott a tető, új világító berendezéseket szereltünk fel, ami szembarát, nem villog a gyermekeknek, a napi munkáját elősegíti. Ez egy hibrid beruházás volt, egyik része top, a másik pedig belügyminisztérium forrásból jól, külön választhatóan sikerült a projektet az elszámoláshoz azonosítani, tehát a két projektrész az nem keveredett össze. Egy picit bonyolította, hogy mind a két pályázat ugyanarra az intézményre készült, de én úgy gondolom, hogy a végeredmény nagyon is a gyermekek fejlődését szolgálja. És szeptember 1-től sikerült a csemetéknek újra birtokba venni az elkészült, felújított óvodát. Itt a 21. század elején megtapasztaltjuk, hogy mennyire szükséges a megfelelő munkaerőnek a jelenléte. Ez ugyanúgy az óvodapedagógusoknál, illetve a hivatali apparátuson keresztül. Az előző jegyzőn kapott egy kedvező ajánlatot, és egy közel fél évet jegyző nélkül kellett, hogy dolgozzunk, de örömmel jelenthetem be, hogy már ebben a hónapban új jegyzővel gyarapodott a hivatali létszám, dr. Rácz Máté személyében. Ő segíti a jogi hátteret, ő biztosítja, hogy megfelelően és hibátlanul működjön az önkormányzat. De az önkormányzat nem feltétlen irodából áll, közterületekből is. Próbálunk oda is, illetve a konyhára is szakszemélyzetet felvenni, mindenhol emberhiánnyal küzdünk. Ennek megfelelően, hogy a meglévő nagy mennyiségű munkát netán kevesebb személyzettel el tudjuk látni, ennek érdekében hatékonysági irányelvet határoztunk meg a testülettel, mégpedig ebben nagyon beleillett egy líder pályázat, ami által egy fűnyírót sikerült beszereznünk. Ez valóság, mert már a sluszkulcsa az meg is van, és az épület itt van a szomszédban, a garázsban. Ez egy nagy teljesítményű berendezés, amivel a rengeteg és tényleg több hektárnyi területünket, önkormányzati területet reméljük, hogy a kevesebb
munkaerővel, kevesebb élőerővel is megfelelő szinten tudjuk tartani. A temetőktől a vásártéren át a közparkon keresztül több hektárról beszélünk, amit éves szinten megfelelő minőségen. A játszóterünkről, amit szintén nem régen, az ugyan már 2 éves pályázat, egy magyar falu programban sikerült a gyermekeknek egy játszóteret biztosítani, amit örömmel használnak és fogadnak. Ez a közparkunk terület, az Eszterházy Közparkban van. Jelen pillanatban hogy áll az önkormányzat, és idénre mik a tervek, milyen beruházások, pályázatok, fejlesztések, lehetőségek vannak? Minden pályázati lehetőséget kihasználunk és benyújtjuk, ami észszerűen a településünkre felhasználható és íródott. Ennek megfelelően a Magyar Falu programban pályáztunk, és megvalósítás küszöbén áll a csillagháznak a felújítása. Ez 30 millió forintból újul meg. Itt, ahogy említettem az előbb is, az energetikai szempontok az elsődlegesek. Inverteres klímával is fűthető az épület, hagyományosan gázzal, illetve fával is. Az épületen belül a villanyszerelés megtörtént, és a hőszigetelés. 15 és 30 cm-es szigetelő, hőszigetelő rendszer kapott a padláson, 30 cm, a falazaton 15 cm-es hőszigetelő rendszer készült. Új nyilázárókkal, 3 réteg üveg nyilázárókkal készült az épület felújítása. Rengeteg sok apró lépésből tevődik össze egy ilyen beruházás. A térkőburkolaton keresztül a garázsoknak a kapucseréjén át. Úgy látom, hogy pár héten belül ez a beruházás átadható állapotba kerül. Ez az épület, ez egy multifunkciós jelleggel készül, ahol rendezvényeket, 50 főig rendezvényeket, születésnapokat, idősek napi rendezvényeket lehet majd megoldani, illetve szükség esetén pedagógusnak, óvodapedagógusnak szolgálati lakásként is funkcionálhat. 2 projekttábla még itt van nálam, ami nem sokára felhelyezésre kerül. Az egyik a Rédei Művelődési Ház felújításával kapcsolatos. Ez egy topos pályázat, top pluszos pályázat. 33 millió forint vissza nem térítendő támogatásból fogjuk felújítani ezt a nagyon is viseletes épületet. A teljes lépcső, főlépcső szerkezet megújul, a nagyteremnek a padlózata cserére kerül, a nyilázárókat szintén úgy alakítjuk ki, hogy akadálymentes kritériumoknak mindennek megfeleljen. Ezen kívül rákészülünk arra, hogyha egy jelentősebb beruházással hőtechnikát, illetve légtechnikát is fel tudjuk újítani benne, akkor a gépészetnek lesz az épületen belül helye. Ez ebben a projektben sajnos nem fér bele, ez körülbelül a tervezet szerint, ez önállóan csak a légtechnika 16 millió forint plusz áfa költséget jelentene, ezért ebben a projektben ezt nem tudjuk létrehozni, hanem klímákat fogunk inverteres, energiahatékony inverteres klímákat fogunk felrakni, ami netán téli időszakban fűtésre is alkalmas lehet, illetve a nyári melegben pedig a gyermekeknek egy kicsit komfortosabb körülményeket fog majd biztosítani. A másik jelentősebb fejlesztésünk, ami aktuálisan következik, az autóbusz közlekedés feltételeinek javítása. Ez szintén top plusztos pályázat, 23 millió forint keretből. Itt a buszvárókat, buszöblöket fogjuk rendbe tenni, ami szintén már olyan elhasznált állapotban, hogy szinte-szinte mondhatjuk, hogy már használatra alkalmatlan. Folyamatosan figyeljük a pályázatokat, és ennek megfelelően, ami a tavasszal kiírásra került gépbeszerzés, eszközbeszerzés, ez most még elbírálás alatt van. Reméljük, hogy pozitív zöld lámpát kapunk, és a beruházás megvalósulhat. Itt szintén abba az irányba kell, hogy menjünk, hogy a kevesebb emberrel több munkát hatékonyabban tudjunk elvégezni. Ehhez olyan eszközöket, olyan gépet, illetve területkarbantartó eszközöket szeretnénk vásárolni, amivel a meglévő létszámunk is
elegendő lesz ahhoz, hogy ezt a rengeteg nagy területet karba tartsuk. Még szeretnénk a 2020-ban vásárolt erdészeti épületnek is a helyzetét rehabilitálni. Itt közösségi teret szeretnénk létrehozni, illetve egy helytörténeti kiállítást. Ez pályázat híján valószínűleg önerőből fog készülni, ugyanúgy, ha már hídról beszélünk és hídtévé, akkor hidat is szeretnénk építeni. Kettőt már építettünk, és a Rákóczi tér Petőfi Sándor utca keresztelő, vagy terület kapcsolódásnál lévő hidat szeretnénk akadálymentessé, bababaráttá és biztonságossá tenni, és hagyományosan az előzőekhez esztétikussá, szintén egy tetővel, egy megfelelő töltyfa szerkezettel. Ami már tényleg nagyon régi adóssága az önkormányzatnak, a csatorna 2014-ben lezárt csatorna beruházás után a főterünket rehabilitálni, rendbe rakni. Ez egy nagy lélegzetű munka, tervekkel alátámasztva, ez bizony nem gondolom, hogy ezt elkapkodni kell, ezt az év végéig szeretnénk úgy elindítani, hogy tényleg az egy rédihez méltó főtér legyen. A Rákóczi térről beszélek, kultúrház előtt. Nyilván, hogyha a kultúrháznak a felújítása megtörténik, akkor ehhez kapcsolódóan, ezt követően ezt a területet is rendbe kell tegyük. Sok sikert a munkálatokhoz! Nagyon köszönöm!